via Cegléd, Szolnok, Debrecen, Miskolc-Tiszai railway station at 8:23 in 1 minute from platform 11. Please take on the train. We inform our passengers that the doors are closed automatically. S70-es személyvonat indul 5 útirányon át Vácra 8 óra 41 perckor 17 perc múlva a hetedik állomásra. A vonat minden állomás képmegálló helyezett. Dorottál Intercity vonat indul Kecskemét Újéletháza útirányon át Szegedre 8 óra 53 perckor 29 perc múlva a 12. vágányról. A vonat Zugló, Ferihely, Cegléd, Nagykőrös, Kecskemét, Kiskunfélegyháza, Kistelek és 28 minutes from platform 12. The train is scheduled to stop at Zugló, Kőbánya-Kispest, Ferihely, Cegléd, Nagykőrös, Kecskemét, Kiskunfélegyháza, Kistelek and Szatymaz. For the last coaches of this train, the IC supplements are obligatory. Smoking is prohibited. For the first coaches of this train, IC supplements and seat reservations are not obligatory. E72-es gyorsított személyvonat érkezik Pilis Csabáról az első vágányra. A vágány mellett kérjük vigyázzanak. Sebes vonat indul Cegléd, Szolnok, Debrecen, Nyíregyháza útirányon át Záhonyba 8 óra 28 perckor 2 perc múlva a 13. vágányról. A 16. vágányra szerelvényt állítanak be, a vágány mellett kérjük vigyázzanak. A 16. vágányra szerelvényt állítanak be, a vágány mellett kérjük vigyázzanak. Fast train departs to Záhony via Cegléd, Szolnok, Debrecen, Nyíregyháza. A 16. vágányra szerelvényt állítanak be, a vágány mellett kérjük vigyázzanak. A 16. vágányra szerelvényt állítanak be, a vágány mellett kérjük vigyázzanak.